a kapuban áll, és elkezd majd sírni, mikor megérkezem. Apám csak szótlanul rázza a kezem, bár látom, már kérné, hogy meséljem el. Mondjam el, mi történt velem, mióta elhagytam az otthonom. Hogy éltem, hol jártam, milyen a világ, és mi mindent láttam a megtett úton. Szinte látom a szomszédok hosszú sorát, ahogy mindent ott hagyva rohannak át. Látni a fiút, aki megérkezett, igen, így lesz, ha egy napon hazamegyek. A terített asztal körül ott ül a család és pár jó barát. Apám zavartan átadja nekem a helyét az asztalfőn, ahol más sosem ült még, és rám néznek kíváncsian, és egyszerre 10 kérdést szegeznek nekem, s mindegyik kérdésre felelni kell. Nem tudom, hol kéne elkezdenem, mindig csak a szépet mesélem el. Szegény anyám kicsit boldog legyen, így gondolok néhány szép történetet. Igen, így lesz, ha egy napon hazamegyek. Szomszédok hosszú sorát, ahogy mindent ott hagyva rohannak át. Látni a fiút, aki megérkezett, igen, így lesz, ha egy napon hazamegyek. És ígérem, egy napon hazamegyek.